Kedves Viki, ez egy videó üzenet, amit neked szánok. Arra kérlek, hogy figyelj nagyon, ülj. Bocsánat. Igen. Bocsánat. Piros fog kéne. Mert minek is ad neked? Ki kell javítanom 30 dolgozatot. Tessék, itt van. Köszi. Bocsi. Ilyenek nem hagyják elmondani, de megcsinálom. Elmondom neked az üzenetet. Anya! Hol a 30 kilós súlyzó? Minek neked 30 kilós súlyzó? Hogy megegyen, ha minek? Szerintem? Menjél, látod, hogy itt vagyok. Itt vagyok. Arra felkeressem? Igen, Köszönöm. mondom a kamera. Bocs. Viki, ne röhögj, figyelj. Komolyan beszélek hozzád. Anya, figyelj, el tudsz domitátra, nem probléma? Nem elláthatóan. Probléma lenne, ha? Mikor indulunk? Hát egészen pontosan 30 perc múlva indulunk, nem probléma? Nem, most menjél. Vikinek szeretnék üzenni. Vikinek üzenni szeretnék egy fontos dolgot. Ne figyelj oda, csak rám nézz. Na, tehát Viki. Nagyon fontos dolgot szeretnék neked most mondani. Anya, a Ricsi már 30 percet ölt. És? Most én ezzel mit csináljak, hogy a Ricsi 30 percet ölt? Olyan lényeges, hogy 30 percet ölt? Igen. Mint akkor el. Jó. Rászólok, menj innen, látod, hogy forog a kamera, fontos felvételem van. Kedves Ricsi, szeretnék elmondani neked egy nagyon fontos dolgot, aminek a lényege... Anya, ne haragudj. Nem látod apát? Van. Apa, tessék 6x5. Mi van? Mennyi 6x5? 6x5? Köszi, Szili. Nem hiszem el, hogy nem tudom elmondani azt az egyetlen egy mondatot, amit már el szeretnék neked nagyon-nagyon mondani. Anya, Hogy? kérdezd már ki a spanyol szavakat. Mennyit tudom? 30-at. Az nem olyan sok, nem igaz, hogy nem tudsz egyedül fölmondani 30 spanyol szót. Bocsánat. Kedves Viki, szeretném elmondani azt, hogy... Bocsi, azt szeretném kérdezni, hogy melyik oldalon található Máximnak a recepcióját? Hát Be van jelölve. 30! Be van jelölve, hogy 30! 30! Jó, köszi, bocs. Kedves, drága, hűvér Vikám, szeretném elmondani neked, hogy nagyon sok boldog születésnapot kívánunk! 30